Gyertek velünk, megmutatjuk Európa egyik legnagyobb outletjét, Stuttgart legjobb döneresét, de sajnos nem minden úgy alakult, ahogy terveztük, lesz meglepetés, nehézség és ajándék nektek. Sziasztok! Sziasztok! Éppen az egyik kedvenc outletünk felé tartunk. Szeretnénk nektek megmutatni egy videóban, hogy itt a térségben melyik az egyik legjobb és legismertebb hely, ahol szoktunk vásárolni nagyon-nagyon jó áron dolgokat. Ez a videó egy olyan objektív teszt is lesz a számunkra. Megnézzük, hogy mennyivel lesz jobb így a képminőség, mint az előzővel. Minden esetre én már most észrevettem, hogy nekem sokkal egyszerűbb dolgom van, mert könnyebb. És tudok úgy is zoomolni, hogy megnyomok egy gombot. Úgyhogy ezt majd fogjátok látni, hogy jobb lesz, vagy nem lesz jobb. Szépen megyünk, a Tomi vezet, és nem azért van kesztyűben, mert ő egy úri név, hanem azért, mert sokkal kényelmesebb hosszú úton, főleg autópályán ebbe vezetni, főleg, hogyha egy jó tempót mész itt Németországba. Mondjuk most már nem autópályán vagyunk, hanem egy ilyen kanyargós úton, de akkor is sokkal jobb, és nem izzad az ember tenyere közvetlenül a kormányra, és sokkal masszívabban lehet fogni. Én hosszú útra mindig felszoktam venni egy ilyen bőrkesztyűt. Tehát így is van amúgy olyan pillanat, mikor az ember 160-nal megy, és 220-szal elhaladnak mellette. Igen, van ilyen, sőt gyorsabban is, igen. A parkolás miatt nem kell aggódni, mert több mint 10 parkoló közül választhatsz. Van fedett, szabadtéri és még elektromos töltőállomás is. A legtöbb helyen az első fél óra ingyenes, utána pedig 1-2 euró körül van az óradíj. Az egész outlet egy több mint 60 000 négyzetméteres bevásárlóparadicsom, több mint 150 bolt található meg itt, és ez Európa egyik legnagyobb designer outletje, évente több mint 4 millió látogatóval. Elég sok parkolóház is van, és kell is, mert hétvégén, meg ünnepnapokon rengetegen vannak, hiszen tudjátok, akkor vannak a legjobb akciók, nem ilyenkor, mikor most mi jövünk, most nem lesz semmi. Nyilván, hogy lesz most is akció, higgyétek el, ugyanúgy, mint mondjuk hétvégén. Szóval ez itt a Metzingeni Outlet City, és ez abban különbözik a többitől, hogy ez nem egy mű outlet, ami csak úgy fel van építve, hanem itt rendes épületek vannak, és ez az egész város, ez az egész belváros rész arról szól, hogy vásárolj, az outlethez tartozik. És közel van Stuttgarthoz, körülbelül 1 óra, úgyhogy nagyon könnyen elérhető autópályán, nagyon szeretnek ide jönni az ázsiaiak is vásárolni, mert jó akciókat kapnak, illetve ugye tax-free-be tudják megvenni a dolgokat, ugyanúgy, ahogy mi is, akik Svájcból jövünk. És nem hiába állok itt a Bossnak az üzlete előtt, innen indult ki az egész outlet őrület. 1924-ben itt Metzingenben Ferdinand Boss megalapította a Boss gyárat, ugye? És ez itt a legnagyobb áruháza a Bossnak, itt Németországban is, meg ugye az egész Európában. Itt kapott biztosan a legjobb árakat, a legjobb akciókat. És ugye, hát nem itt volt konkrétan a gyár, hanem itt van ez a legnagyobb üzlet, ugye a gyár mellett vagyunk, és aztán elkezdtek ide a nagy sikerre való tekintettel ide gyűlni a különböző márkáknak az üzletei, és létrejött ez a Metzingen Outlet City, azaz egy ilyen outlet város, amit meg fogunk nektek itt mutatni, vannak passzázsok, nagyon jól néz ki a belváros is, arra az Adidas, illetve a Nike üzletfele, azt is meg fogjuk nektek mutogatni, csörgedezik a patak, van csomó étterem és rengeteg üzlet. Amúgy mi itt vettük a bőröndünket, a Tumi bőröndünket, innen 2 sarokra található Tumi üzletbe, még a Black Weekend nagyon jó áron. Ugye a Bossnak a ruhái nagyon-nagyon jó minőségűek, ezt tanúsítani is tudjuk, mert mi szeretünk itt venni akár nadrágot, pólót, mert vastag anyagból vannak és trapabíróak, és ezt már a II. Világháborúban is tudták, mert a Boss gyártotta az SS tisztnek az egyenruháját, amiből volt egy botrány, és végül 1997-ben bocsánatot kértek emiatt. Ez is például szerintem tök jól néz ki, bár én mondjuk jobban szeretem a Hugo márkáját a Hugo Bossnak. Ez mondjuk 120 euróba kerül amúgy ez a cipő.
Nálam nem sokáig lenne mondjuk szerintem ilyen fehér, szép fehér. Ugye ez is nagyon tetszik, ez is Boss. Amúgy Hugo Boss vagy Hugo Boss, kinek hogy tetszik. A Boss az a klasszikusabb stílus, a Hugo vagy a Hugo, az pedig a... Fiatalosabb, elegánsabb. Nekem azt tetszik amúgy, de nyilván, hogyha vennék egy öltönyt, akkor lehet, hogy mondjuk erről a részről választanék egyet. Igen. Hatalmas nagy itt az üzlet, ez itt a férfi osztály, ugye van itt Boss Café is, és akkor megfordulok, Tomi itt válogat a cipők között, nézegeti. Ez 140 euró amúgy, ez a Hugo cipő. Ugye ezt mondtuk nektek, hogy ez inkább ilyen fiatalosabb. Még lehet, hogy ilyet hamarabb vennék meg, mint egy Air Max-et, mert biztos, hogy strapabírőbb, és ez bőrből van. Ez meg 120 euró. És mindegyiknek olyan jó súlya van, és nagyon extrán meg vannak amúgy csinálva. Akkor itt mutatom a férfi osztálynak a hátsó részét, tehát ilyen nagy ez az üzlet. Ha már az öltönyökről beszéltünk, meg az akciókról, ezek itt az akciós öltönyök, mennyibe kerül az? Ez nagyon tetszik nekem, 200 euróba kerül ez a felső, és nézzétek, marha jól néz ki. Itt van egy újabb zakó, mennyibe kerül? Ez is 200. Ugye ez Boss, elegáns, de ez elegánsan fiatalos, szóval hiába Boss, tök jól néz ki ez is, és nem gyűrődik. Ez is nagyon tetszik. Ehhez van egy felső, egy mellény, meg egy nadrág, és az egész kóceráj ennyi, 540 euróba kerül akcióba. És hogyha regisztrálsz, az új tagok kapnak 15% kedvezményt. Ezt tetszene nekem a legjobban rajtad. Szerintem ennek nagyon jó a színe. Ez tök jó fiatalos. 370. Gyertek, mert elviszik a leakciózott dolgokat. Itt van a mínusz 70%. Itt van például egy ilyen farmer, 47 euróba kerül. Szerintem ez jó áron van, mert jó strapabíróak. Tapsi-hapsi, Tominak. Mennyibe kerül? Tippelj. Tippeljétek meg. Hoppá, 240, mínusz 70. Ez tök jól néz ki szerintem. 94 euró. Az mennyibe kerül az a póló? 40 euró. Jó anyaga van, ilyen vastag. Ez az zebrás hogy tetszik? Ez 90 euró. Jól néz ki. Szeretnéd? Nem tudom, hogy most melyikre fókuszáljuk, a zebrának a vicsorítására, vagy a te vicsorításodra. Aztán vannak ilyen kifutó kabátok, meg átmeneti kabátok is itt. Például szerintem ez is tök jól néz ki, ez a kis pufi jacky, könnyű és mégis meleg. És ez a jacky 200-ba kerül, van több színbe is, és ami nekem nagyon tetszik, az ez a kabát. Ez nagyon bejön nekem ez a design. Ez egy ilyen közreműködés az Hugo és a Le Benjamin között. És ez kérlek szépen 400 euróba kerül. Mindenki tudja, hogy mikor kell rövid nadrágot nézni, hát tavasszal vagy télen. És akkor tessék, Tomi, tessék. Itt vannak a rövid nacik. Ahogy ilyen 50 meg 40 eurókért vannak ezek a jó kis anyagú nadrágok. Ez például, ez 50. Ez a kék, és ilyen nagyon kellemes tapintása van ezeknek az anyagoknak amúgy. Nagyon jól néz ki. Itt a Hugo után pedig, vagy Hugo után pedig jön a nőci részleg. Igen, hát mert eddig nagy bánatomra férfi dolgok voltak, ezt is átrendezték, ide is betették a férfit. Na mindegy. De egyébként ott a 70%-osnál voltak női dolgok, meg vannak itt vannak gyerek dolgok is, de most a nőci részlegre áttértünk. Amúgy minden áron én nem szoktam meg a mercisetet, mi nem szoktunk venni magunknak csak azért, mert ide jöttünk. Ha találunk valami jót, akkor megvesszük. Ezek a színek, ilyen pasztel színek nekem nagyon tetszenek. Ez a póló is, például múltkor vettünk egy ilyen szettet nekem, mert le volt akciózva, az is nagyon jó minőségű, nagyon tetszik, úgyhogy ja, jó dolgok vannak itt. Itt vannak a női cipők, női táskák, ezekből is vannak olyanok, amik jól néznek ki, például
ez jól néz ki, de igazából azért nem venném meg, mert drága. Nekem ez túl drága. Ez 180 euró. Meg most már lassan kiérünk, és van egy csomó kassa, és akkor itt vannak ilyen alsóneműk, pizsomák, papucsok, fürdőruhák. Szabadidőnadrágok. Ez például 75 euróba kerül. Itt most ezen a részen nem találtunk, de a 70%-osnál voltak nagyon jó akciók, azokat mondtuk is. Viszont hát most elenyésző. Nézzük a nadrágokat. 80 euró. Ez tetszik. Ez lehet, hogy velünk jön, Tomi. Úgyhogy lehet félned. Mert azt hiszem, hogy most így elkezdtem jó dolgokat találni. Oké. És most elkezdett nagyon szigorúan válogatni. Nézi, kombiné, csipkés kombiné. Nekem ilyenem van, csak abban a barack színben. 80 euróba kerül ez a felső rész, az alsó rész meg 90-be. Szerintem az elég jó áron van, és akkor elegánsan ki tudsz öltözni meg minden. Múltkor amúgy voltunk a Zalando outletba, és akkor anyukának válogattunk ruhákat. És hát a Tomi próbálta föl, úgyhogy azért viccel most a kombinéval, mert ilyen női ruhákat próbálgatott, és akkor azt fényképeztük le, hogy áll. Gondolhatjátok. Ezt az üzletet egy kicsit részletesebben bemutattuk, mert innen indult minden, meg ez a legnagyobb így Európában, de most nézzük meg a további üzleteket. Hova meg akarsz most menni, merre megyünk? Induljunk el ebbe az irányba, mert itt tudok egy jó helyet. És mit lehet ott kapni? Moschinót. Jó, nézzük meg. Meg majd lehet egy sütit, mert van itt egy jó ilyen pékség, van kávézó. Igen, és a Lindt. Sehol nem találtunk rincsokit, még ilyen jó áron, mint amilyen áron itt találtunk. Ugye ez a Moschino egy elég drága olasz designer márka, de ez például 60 euróba kerül. Általánosságban azért olyan 150-200 euró egy póló. Szerintem ez jól néz ki, bár nem vagyok híve az ilyen mindenféle nagy feliratoknak. Ez 75 euróba kerül amúgy. És nekem ez azért tetszik, mert olyan egyedi varrás van rajta. Nem szeretem nagyon a nyomott pólókat, például ez 60, igen, de viszont ez nyomott, szóval ez utána, egy pár mosás után nyilván, most lehet, hogy 10-20-30 mosás után be fog repedezni, ez 100%. Na most nézd, ezek vannak például jó áron, 45 euróba kerül ez a póló. És mi jut eszedbe erről az üzletről, itt szembe? Itt vettük az órámat, ezt az órát. Szóval itt vettük ezt az órát, ami rajtam van, ezt karácsonykor vettük, akkor jó akcióban volt, 150 volt, azt hiszem, 150 euró. Kicsivel több, mint 150 euró, és akkor, de ez már tax-free-vel, tehát amúgy abból lejött még 10%, tehát... Igen, sokkal jobb ennek a minősége, mint mondjuk egy Tájföldön vásárolt, ugye hamisítvány órának nyilván, mert ez svájci óra. Sőt, egyébként ugye, ha megnézed ezt az órát, még egyszer megmutatjuk, akkor ha megnézed ezt az órát, akkor ugye mi jut róla eszedbe? A Casio. Viszont ez zafírüveges, nem karcolódik. Igen. Nyilván drágább. Mindenképpen egy jó minőségű órát szerettem volna, ami egy kicsit ilyen retro dizájnú, mint a Casio, és a Domi mondta, hogy ne Casiót vegyél inkább, mert itt volt kiállítva a kirakatban, hanem akkor vegyük meg inkább ezt, és akkor ez volt így karácsonyra az ajándék. Hogyha nem láttátok a japán videókat, akkor nézzétek meg azt a videósorozatot, sőt az amerikait is, mert ott meg az outleteket mutatjuk meg nektek, különböző államokban, úgyhogy érdemes megnézni. Nyilván ott az amerikai márkákat kerestük, itt meg az európait. És szerintem most elég jó időszakban jöttünk ide, mert alig vannak. Eddig olyan péntek környékén jutottunk el ide általánosságba, meg ugye ünnepekkor, de így sokkal jobb vásárolni. Hát nem csak azért, mert sokkal nyugodtabb is igazából. Bármelyik üzletbe, ha bemész, akkor nyugodtan meg tudod nézni a termékeket, nem lögdösnek.
Ennek az övnek 270 euró az outlet ára. Nyilván ez különbözik a Tájföldön látott övektől minőségben. És milyen jó, hogy a Gucci-nak is van ugye outletje. És nálunk nem jellemző, hogy itt vásárolunk, tényleg csak nektek mutatjuk meg, hogy körülbelül mennyi. 2100-ról 1050 euróra van leakciózva ez a kabát. Most igazából arra voltunk kíváncsiak, hogyha bevegyünk egy ilyen Gucci-ba, ugye luxus márka üzletbe, ugye mennyiért fogunk egy övet kapni? 310 euró környékén, 280-310 euró környékén voltak ezek a jobb minőségű övek. Itt van a lányka osztályon. Pont mondtam neki, hogy találtam magamnak már pólókat a kisfiúk osztályon. Mondtam, hogy jöjjünk először ide, és először ő válasszon magának, mert utána könnyebben beadja a derekát. Jó, lényeg. Miért jöttünk ide a gyerekosztályra? Mert rájöttünk, hogy körülbelül olyan árakkal találkozunk, mint Amerikában. Egy pólót itt meg tudsz venni 34 euróért. Egy XL-eset kell nézned, hogyha elses a méreted. A 120 euró helyett amúgy, amennyiben ugyanolyan dizájnja van a felnőttnek. Megsajnáltam a Tomit, úgyhogy egy ilyen pólóinget veszünk neki, 55 euró. Ugye, hogyha a nagy osztályon veszed a felnőttnél, akkor meg... Ez ilyen 150-200. Ugyanúgy találhattok itt ingeket is, 70-ért. Akkor itt a pékség, hogyha megyünk tovább. Ide szoktunk bemenni egy sütire, meg egy kávéra, mikor megéhezünk. Hát egy kávét iszunk. Igen, éhesek vagyunk? Oké. Mindenféle földi jó van itt. 2 veszel, 1 kapsz akció. Nagyon vicces. Viszünk egy kávét, vettünk még egy fahéjas csigát, és egy jó kis kenyeret. És hova jöttünk? A Lindbe, és itt vannak a nyulaim. Nyulambulam van. Nézd meg. 3 euróba kerülnek ezek a nyuszikák itt. De nem ez a szenzáció, hanem a nagy tábla csokik. És ez a nagy mennyi? 4,90? Ha ezeket mi szeretjük, mert ezekbe alkohol van. Amúgy nem vagyunk alkoholisták, de nagyon szeretjük ezeket a különböző vilmoskörtés, vagy barack, snapszos, vagy megylikőrös ilyen csokikat, ennek fantasztikus íze van, és 2,59-be kerül. Adhatsz össze magadnak golyókat is. Ez azért jó, mert eddig itt találkoztunk a legolcsóbban ezekkel a lincsokikkal, és ugye kiteszik mondjuk a mikulásosokat, Mikulás után féláron vagy negyedáron. Most például a húsvétit adják már húsvét előtt jó áron. Aztán vannak ilyen válogatások, ilyen egységcsomagok, ez 17-be kerül, 600 g, de ott hátul még ilyen szoktak összeválogatni ilyen alkoholos csokit is, meg stb. És akkor ilyenkor az még olcsóbb. És azt elfelejtettük mondani, hogy a Mercinek volt a születésnapja, és most ebbe az üzletbe a Merci választhat egy dolgot magának. Ebbe a csokiba van benne 5 darab, és 12,50 euró. Ide van írva mindegyiknek a hátuljára, hogy amúgy mennyibe kerül, tehát ez 5,90 euró, és itt pedig megkapod ennyiért. És most, kedves nézők vagy rádióhallgatók, ti is nyerhettek tőlünk egy ajándékcsomagot, csak kommenteljétek ide nekünk, hogy nyuszi. És aki kommentel és kisorsoljuk, az megnyeri tőlünk. Ne izguljatok, nem fogjuk megenni, el fogjuk nektek küldeni. És hamarosan megmutatjuk, hogy mit fogtok nyerni tőlünk. Majd ennek a videónak a végén. És ez a csoki itt 5,60 euró kerül, ami szerintem elég jó áron van, ebből szoktunk mindig beraktározni. Nem tudom, hogy otthon mennyi, írjátok meg, hogyha tudjátok. Itt van még ez a 2 üzlet, ahova még beszoktunk menni. Calvin Klein, meg a Hilfiger. És akkor itt, hogyha megyünk arra hátrafele, akkor itt is van még egy csomó fajta üzlet, van Puma, Nike, Adidas, meg ezek az ilyen sportosabb üzletek. Itt van például, hogy ez mennyibe kerül. Ez elég drága, ez 80 euró, viszont hogyha csatlakozol, akkor 20%
kedvezményt kapsz. És amúgy, hogyha észrevettétek, akkor itt is már tökre rácsúsztak arra, amit már így az amerikai körutunk során nektek évekkel ezelőtt mutattunk, hogy ide csatlakozz, meg legyél tag, meg minden, és akkor egy egyszeri alkalommal kapsz akár 10-20-25% kedvezményt. Itt is már elkezdték ezt, és reméljük, hogy ezt még folytatják, és még inkább egyre jobban nyomatni fogják, hogy még jobb áron lehessen megvenni ezeket a termékeket. Ez a póló elég jól néz ki. Igen. Ez tetszik, mennyire vesztegetnek egy ilyet? 42 euróba kerül. Jó az anyaga, jó vastag, ez tetszik. Ez pedig 35 euróba kerül. Egy ilyen varrott felirat van rajta. És feljöttünk a női dolgokhoz. Itt vannak a pólók. 28 euróba kerülnek, itt végig van többfajta színben. Ez a zöld például a legjobb. Pulóver, ez például 63 euró. És ez a két póló, ami a kezedben van, azt észre se vettem, hogy már megint megpakoltad magadat. Csúszott ide a ujjaim közé véletlenül. 27 euró. 35 euróba kerül, hogyha veszel 4 darab bugyingót, ha 7-et veszel, akkor meg 60 euróba kerül. Hát az a hülyének is megéri. Igen, és például most is Tájföldön jövök, de srácok, azért körülbelül azért ott is annyira árulták ezeket a bugyingókat, hogyha jól emlékszem, nem? Aha, Tomika. és ráadásul az még kamu is volt, igen. Ilyen 5 és 7 euróra jött ki darabja. Ugyanannyiba kerül, mint az eredeti. Igen. Voilà. Hová bújt a merci itt a bugyik között? Hová bújt? Ide bújt. Itt van a patak, amiről a Tomi beszélt, és akkor rengeteg üzlet van, ugye Samsonite, Only, Thomas Sabo, stb. Ez pedig itt már a Tommy Hilfigernek az üzlete. 2 női póló 50 euróba kerül, vagyis 49, 3 pedig 69, itt ezekből lehet válogatni. Szintén különböző színekben ugye ezek az alapmodellek, de ezek azért jók, mert csak ilyen kis lógó van rajtuk, meg a minőségük is jó. Vannak itt rövid nadrágok, ez például 49 euró, a másik pedig 55, ez is egy ilyen rövid nadrág. Aztán van olyan akció is, hogy ha ki van téve ez a tábla, akkor 20%-ot kapsz, ezek ilyen exkluzív termékek most a héten. Mondjuk úgy, hogy így még nem jártunk itt ebbe az üzletbe, hogy nincs itt az ég egyatt a világon senki. Itt mindig akkora nyüzsgés szokott lenni. És az az üzlet is nagy, 2 emeletes. Első emeleten a férfi, másodikon a női osztály. Például jól néz ki, picit drágább viszont. 48 euróba kerül, és itt van mellette ez is, de ezek ilyen varrottak, tehát nem fog lekopni, ez meg 42 euró. Kimegyünk a városnak a központi részéhez most, ahol még több üzlet van, szóval látjátok, hogy az egész belváros a bevásárlásról szól, meg az egész város. Mondjuk úgy, hogy nem vagyunk egy elektromos autórajongók, elektrosok, de megnézzük most ezeket az új polesztárokat, ide ki vannak állítva. Lehet velük menni itt egy próbakörre, ugye ez a Volvo-nak az elektromos autója, a Polestar. Régen a Polestar felszereltség, meg ez a Polestar pakét, ez a sportos Volvo-nak a védjegye volt. Hát ugye most elektromos autóval nőtte ki magát. Munkába járása tökéletes lehet. Ennek például nagyon-nagyon jó színe van, és be is lehet ülni nyilván, kipróbálni. Nem tűnik amúgy rossz minőségűnek a kocsi, ide beülök a bástya mellé. Dudát, hello! Jó minőségű. További üzletkavalkád, Nike, Puma, oké, tehát látjátok mik vannak, nem fogom felsorolni az üzletet, szinte minden márka megtalálható itt. Nike-ba most nem fogunk bemenni, de sokszor van úgy, hogy bemegyünk, és nagyon-nagyon jó akciókat találunk. Szóval meg tudtok venni akár egy cipőt 40-50 euróért, hogyha idejöttök, vagy bármelyik outletba. Csak most ezt szerettük volna nektek megmutatni, hogy lássátok, hogy milyen hatalmas ez az outlet. Az egész belváros egy outlet. És ami nekem még a legjobban tetszik,
De az, hogy amúgy konkrétan rendezett így az egész város, szép tisztaság van, úgyhogy azért így jó el lehet itt lenni. Egy napot el lehet tölteni simán amúgy. És most már hamarosan elindulunk, mert éhesek vagyunk, van egy nagyon jó döneres, azt is szeretnénk nektek megmutatni, hogyha a környéken jártok, és esetleg megéheztek és kedvetek van, akkor térjetek be. Akkor van nekünk egy ilyen Outlet City Metzingenes applikációnk, hogy már itt Gold státuszt értük el, mert vásároltunk már itt ezt-azt, és akkor az a lényeg, hogy ezzel nem 1, hanem 4 óra ingyenes parkolásunk van, kivéve a VIP parkingba, és ma ezt ki is maxoltuk, ugye minden óra 2 euróba kerül, 8 eurót kellett volna lecsippantani a jegyről, és mi nekünk most ez ingyen van. I've been selfish and I wasn't thinking, 'cause I still love someone else. Szóval bejöttünk itt a Stuttgart belvárosába, megvettük a parkolójegyet, mert itt este 22 óráig fizetni kell, egy olyan zónába vagyunk, hiszen a Merci mondta nektek, hogy jövünk tradicionális német ételt fogunk most elfogyasztani, és 20 óráig van nyitva az étterem, úgyhogy még kell parkolójegyet venni, ezt most gyors időben bedobom a kocsiba. És amúgy itt vagyunk egész közel, és most azt fogjuk megmutatni nektek, hogy milyen kajázó helyet találtunk még jó múlt korában. Igen, ez olyan kajázó hely, hogy Stuttgartnak a legjobb dönerese kinevezték annak, és nagyon sokan járnak ide. 2019-ben Németország legjobb dönerezője lett. Na, ide értünk, a La Turkának hívják, elég régóta működik már ez a dönerező amúgy itt Stuttgartban. És nem is Stuttgart, hanem Németország egyik legjobb dönerkebabozója, és most ide fogunk bemenni, és el fogunk fogyasztani együtt egy jó kis dönert. Gyertek! Ezt nem hiszem el, ide jövünk érted, Ektrába, hogy megmutassuk nektek, és még gyíkhúsuk sincsen. Szét. Én most komolyan mondom, hogy szétrobbanok. Úgyhogy, na mindegy, keressünk valami mást akkor. Mert hogy én húsos kaját akarok enni. Amúgy Merci olyan rendes volt, hogy keresett most egy másikat, aminek jó értékelése van. Stuttgarti dönert fogsz enni, ugyanannyi értékelése van, mint ennek. 2400, és jobbra értékelték, úgyhogy gyere, gyere! Menjünk! Húsi, húsi! Na, szóval a lényeg az, hogy hiába voltunk most idegesek és beszoptuk. Én nem voltam ideges. És akarunk nektek egy jó dönerest itt mutatni Stuttgartba, szóval legyen mindig B-tervetek. Itt megy a villamos, és ezen az utcán álltunk meg, ahol van a döneres. Erről még nem tudunk nektek nyilatkozni, de mindjárt elmondjuk, hogy milyen. Hackfleisch-szűr. Nézzétek meg, hogy milyen jól néz ki. Ez teljesen friss. Ugye ez a baklava, ebből, hogyha egyet veszel, az 1,50-be kerül. És ott pörög a húsi, oda nézzetek, milyen jól néz ki. Húsi-músi. És ott hátul meg rendesen kemencébe sütik meg nekünk a gyufkát, meg a lachmakunt, mert azt is kértünk, és ezt a döner zsömlét is ott melegítik meg hátul. Marha jó. Frissen készül a tészta, ugye a dönerhez. És a pizzához, hiszen itt pizza is van. Ez a lachmakon. Ugye lehet látni, hogy egy ilyen paradicsomos, hagymás, darált húsos ilyen alapja van neki, és akkor ezen belül van még a dönerhús, meg a zöldsége. Ez pedig itt a döner, ugye házi készítésű tésztája van, de nem csak ez házi, hanem ez a másik is, és nagyon finom. Akkor ez pedig a kis pita, Merci eddig ezt eszegette. Ez is nagyon finom amúgy. Csípőset meg hagymát nem kértünk bele,
De ez a szósz, meg a hús, az nagyon finom. Egy vegyes húsból van, elvileg bárány, meg marha. Tudjátok, hogy mi van? Az van, nekem mennünk Törökországba. Veletek. Nekem mennünk Törökországba, azt is megnézni. Jó? Jó. Szóval ezt a haját is ajánljuk nektek, próbáljátok ki, mert nagyon jó itt Stuttgartban a döner, hogyha esetleg ti is úgy jártok, mint mi, akkor legyen ez a második opció. És péntektől vasárnapig pedig ilyen sztéket is lehet enni, egy ilyen döner sztéket, ez egy nagyon különleges dolog, látták, hogy videózunk, és akkor mondták, hogy majd jöjjünk vissza, és akkor vegyük fel ezt is, mert ez egy ilyen különleges alkalom. Na srácok, reméljük, hogy tetszett ez a videó, és ez egy ilyen kis laza, kis vásárlós, utazós, evős videóra sikeredett. Ne felejtjétek el a nyuszit, következő videóban nyuszi kommentelők között fogunk majd sorsolni egy jó kis lint ajándékcsomagot, és ne felejtsétek el feliratkozni, lájkoljátok a videót, és a következő videóban találkozunk. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao. Nyuszi! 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 We went head first into the waves. We